Srácok, itt van velem Zsombi. És Anikó. a fajlóter. Hát igen, úgy hívnak Kislából jelent egy darázs. Tehát tök mindegy, az amúgy a dögöly vagy dögöly. Na, most mindig csatornából végre hoztam lámpát. Úgyhogy tegnap megígértek alapján. Megyünk most a csatornába. Zsombi, gyere! Videót veszünk a csatornába. Na most itt le. Tehát most itt így le. És kacok. Azért vigyázz a telefonra, mert így húrva egy kicsit. Megvan. Na most Zsombin fog előre menni. És én két dolgot nem bírok el. Anikó jön mögöttem. Nem kell nekem, csak menj előre. Na most srácok, itt fogunk bemenni, nem a létrán fönt. Ez az első cső még egészen világos. Viszont a második, meg a harmadik, meg a negyedik, meg az ötödik, az már... Na, nem mondod, hogy most döglik be. Nem, nem döglik be. Elhagyom. Itt vagyunk. Zsombi jött még előre. Én követem őt. Telefonnal. Itt szoktunk így hülyéskedni. Itt így. Itt van egy következő cső, gyerünk. Nagyon sokáig. Komolyan. Vissza is tudunk találni. Persze, ez egyenes csőte. Atyám. Jaj, köszönöm. Igen, nem tudom, mit láttuk belőle. Majd a következő fénynél látni fogtok, ami nincsen messze már. Csak egy kanyar. Itt vigyázzatok, itt vigyázzatok. Igen, itt víz van, megyek. Jövök. Teckő, Zsom! Mehetünk. Menj vissza, Anikó! Jaj, bazd meg! Fölötte ment egy autó. Mehetünk. Jaj, pókálok. Na, srácok! Következő fény. Itt vagyunk. És mi megyünk tovább, jó? Várjál, most ez itt. Zsombián nekem kéne bevenni, mert nálam van a... Hát nem is Bent, engem itt vagyunk, srácok ott bent. Odáig már, hát még innen mentünk tovább is. Szerintem most húzzunk. nem menjünk be a kertbe. Igen, mert a kertben már egyszer észrevettek minket. Passzoljon. Most Anikó meg tessék, Anikó, menj nyugodtan. Mert Tudja. várjál! Hé, jó! Anikó! Nem látunk semmit. Anikó! Na várj! Okés? Bocs, és srácok, hogy sötétség van, de most ez így alakult. Tehát... belement az izénbe, papucsomba egy csomó sár. Igen, mindjárt ki vagyunk. Itt. Kinyitottunk. Beverte a fejemet. Anikó, add már vissza! Add már vissza a lámpámat! Anikó! Addig mehetünk, hát nem látunk csak a... Gyertek már hozzátok a szivacsot. Milyen szivacsot? Ami a kezem. Tessék, próbáld, kíváncsi. Na srácok, ez a videó ennyi lett volna. Majd várok a következő videóval, sziasztok!